Molnár C. Pál és Varga Hanna kiállítás megnyitója. A Zánkai Faluházban Bartók Sándor művelődés szervező köszöntötte a megjelenteket, majd Farkas Zoltán gitármuzsikája tette a hangulatot még ihletettebbé. Filip Miklós polgármester köszöntőjében elmondta: szeretném, ha éreznék azt a szeretetet, tiszteletet, amit mi itt próbálunk adni, és mi is érzünk ennek a kiállításnak a kapcsán. Hölgyeim és uraim, sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Zánkai Faluház nevében. Molnár C. Pál és Varga Hanna közös kiállításának a megnyitóján. El szeretném mondani csak egy mondatban, hogy egy nagyon lelkes csapat dolgozott itt 2 napig, hogy ezek a képek végül is a helyükre kerültek. Nem elsőre, mert nagyon sok kép csak több ide-oda átrakás után találta meg végül is a helyét. Úgyhogy ezért a kiállításért köszönet Csillag Péternek, akit egyben szeretnék be is mutatni, Molnár C. Pál elnöke és a hagyaték kezelője, illetve a Molnár C. Pál Műterem Múzeum vezetője Budapesten. Bizzer István, aki ott fotóz hátul, Pázmány Péter Katolikus Egyetemen művészettörténetet tanít, és gyakorlatilag a kiállítást berendezte, és lelkes segítői voltak Császár Tamara, Gulyás Dóra és Jenei Adrián, akik régi diákjai tanároknak. Külön köszöntöm Teleki Annát, Varga Hanna lányát, aki elmondta a meghívásunkat, és köszöntöm Zánka polgármester urát, Filip Miklós, és Farkas Zoli fog nekünk gitármuzsikát játszani, Monosztorról érkezett. Kezdjük a muzsikával, hogy egy pár percre egy kicsit el tudjunk csendesedni.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket ezen a mai megnyitón. Amikor egy jó 8 hónappal, 9 hónappal ezelőtt az egyik képviselőtestületi ülésen a művelődés szervezők ismertették a nyári és az egész éves programtervüket, olvastam, hogy Molnár C. Pál kiállítása, és talán emlékeznek rá, hogy rákérdeztem, hogy ő az a Molnár C. Pál. És hát, mint a mai kiállítás megint látjuk, ez az a Molnár C. Pál, akire én gondoltam, Varga Hannával a mester és tanítvány kiállítását láthatjuk. Egy ilyen kisfalu életében higgyék el, hogy ez egy rendkívül nagy horderejű és nagyon komoly, és ilyen komolyságú, ilyen művészeti értéket hordozó kiállítás talán az én emlékezetem szerint Szekeres Karcsi, Zánkai visszülötti Munkácsi Díjas kerámikus művész kiállítása volt talán, amely élményében és nagyságrendjében ehhez hasonlítható lett volna. Az én személyes élményem Molnár C. Pállal még diákkoromból adódik, amikor édesanyámtól kaptam egy Molnár C. Pál fametszetet. Amint azt Péterrel itt előzetesen a művész úr unokájával beszélgettünk, ez a fametszet az ő édesanyját ábrázolja, ezt én sem tudtam, tehát ez külön öröm, vagy hát külön érdekesség számomra. Varga Hannával és művészetével emlékezetem szerint közös kiállításon, talán Losonczy Tamással, Paposzkárral találkozhattam, mint a féle Bocsin által művészet, amatőr kortárs művészetkedvelő. Próbálkoztam egy-egy aukción inkább csak nézőként részt venni, mert hát ezeknek a képeknek az ára elérhetetlen volt számomra, mert hiszen aki figyeli ezeket az árveréseket, ezek már csillagászati magasságban születnek olykor ezek az árak. Csodálatos dolog visszaemlékezni arra az időszakra, amikor Molnár C. Pál, később Varga Hanna született és élt, hiszen gondoljanak bele, hogy Batonya mellől, Tompa-pusztáról el lehetett jutni egy középosztálybeli művésznek Aradra, Genfbe, Párizsba római ösztöndíjat lehetett nyerni, amikor olyan emberek készítettek plakátokat egy pár évvel MC Pál előtt, mint Párizsban Toulouse-Lautrec, majd később Molnár C. Pál Budapesten, amikor reklámot Karinti Frigyes írt, mármint reklám szöveget. Tehát ez egy csodálatos kor volt, és azok az emberek, akik a kultúrában és a kulturális életben számítottak, tudtak egymásról, és számítottak egymásra. De hát az én tisztem itt tulajdonképpen nem egy életútnak, és nem egy önéletrajznak, vagy életrajznak, bár önéletrajzról beszélhetnék mostan az ismertetése, hanem egy köszöntő. Tehát köszöntöm Önöket, köszöntöm a Molnár C. Pál unokáját, Varga Hanna leányát, köszönöm szépen, mint a örökség és a hagyaték gondozóinak, hogy lehetővé tették ennek a kiállításnak a megnyitóját, és hát azt szeretném, ha éreznék azt a szeretetet, tiszteletet, amit mi itt próbálunk adni, és mi is érzünk ennek a kiállítással kapcsán. Köszönöm szépen önnek!